textilt újrahasznosíthatják az építőiparban, az autóiparban párnázóanyagként, a termelőiparban törlőruhaként, a textilszálakban fonal vagy szigetelőanyag készül. De a ruháinkkal nem ez az elsődleges, ami történhet. Alakíthatjuk, átszabhatjuk. Mi is, és az ízlésünk is változik, más ruhadarabok tetszenek meg, másképpen öltözködünk. De második esélyt így is adhatunk nekik. Harmadik alkalommal rendeztük most már meg. Kozma Olga tanárnő talált rá akkor erre a lehetőségre, és ő nagyon ügyes, és mindig kap az ilyen jó kis alkalmakon, és ő megszervezte, mindent lebonyolít, és a szülőknek, az osztályfőnökökön keresztül ugye eljutatjuk a zsákot, és nagyon-nagyon szépen köszönjük a szülőknek. Köszönjük azt is, hogy nem csak a szülők, hanem egyéb szervek is besegítettek ebbe, úgyhogy mindenkinek megköszönjük a munkáját, mert tényleg nagyon jó és szorgalmasak voltak. Ugye tavaly is nagy sikerű volt ez a kezdeményezés, beszéljünk egy kicsit a tavalyi akcióból, hogy annak a befolyt összegből mi került hasznosításra, és mik az idei tervek. A legelső alkalommal, amikor gyűjtöttünk, akkor visszaadtuk az osztályoknak, tehát ki mit gyűjtött, azt az összeget megkapta. A tavalyi évben nem sikerült visszaosztani, de gondoltuk, hogy semmi probléma, és így közösen az udvarunkat szépítettük. Kerültek új fapadok, mind a kis udvarunkra, mind pedig a nagy udvarra, illetve játékok vagy a játékokat tároló dobozokat vásároltunk. Hogy ezzel is ösztönözzük mind a gyerekeket, mind pedig a szülőket, hogy érdemes dolgozni. A Sulizsák program segítheti az újrahasznosítást. Az iskoláknak segítenek, hogy ruhagyűjtési napokat szervezzenek. Ide az intézmények tanulói és dolgozói behozhatják az otthon és környezetükben már nem használt, a cég előírásainak megfelelő ruhákat, kiegészítőket, cipőket. Két héttel a gyűjtési nap előtt megkapják a begyűjtőzsákokat és a promóciós anyagokat, ezután kezdődhetett a csapatmunka. A megbeszélt gyűjtési dátumra behozták a teli zsákokat, melyeket a helyszínen átvették, lemérték és elszállították.